A VPC egy innovatív, széles felhasználási körrel rendelkező, környezetbarát anyag, és ami még ennél is fontosabb, legalábbis szerintem azt, hogy gondozásmentes. A VPC a Wood Plastic Composite rövidítése, vagyis fa műanyag kompozit. Ez az elmúlt évtizedek egyik legsokoldalúbb környezetbarát innovációja az építőiparban. A VPC szó az egy rövidítés, Wood Plastic Composite, tehát magyarul fa műanyag kompozit. A fa természetessége és a műanyag tartóssága lett ötvözve egy anyagban. Egyre népszerűbb a VPC használata, mindenki a gondozásmentességre törekszik, és ez az egyik legjobb választás, hogyha ezt szeretnénk elérni. 20 évig ehhez nem kell hozzányúlni. Rendkívül széles a felhasználási köre, alapvetően kerítések és teraszburkolatok készülnek belőle, de most már falburkolat beltérben, kültérben egyaránt, stégek, lépcsők, kerti járdák, medence körüli burkolatok, tehát rengetegféle dolgot lehet készíteni belőle. Egyre több lehetőség van jelenleg Magyarországon VPC-t választani. Vannak letisztultabb változatok, van famintás, van 3D famintás, ritkán bordázott, sűrűn bordázott, rengetegféle verzió közül tudunk választani. Minden stílushoz megtaláljuk a megfelelő anyagot. Érdemes elmenni bemutatóteremben, megnézni az anyagot, megfogni, egyeztetni az igényeinket az értékesítő kollégával, és akkor ez alapján kiválasztani azt, ami számunkra a legmegfelelőbb. Nyilván szezonban nagyobb telítettséggel dolgoznak a telepítő kollégák. Érdemes időben gondolkozni, alapvetően az anyag az rendelkezésre áll. 1-2-3 héten belül meg lehet a kivitelezés. A VPC anyag az teljes mértékben környezetbarát, 60% a fa, 30%-a pedig újrahasznosított UV-álló műanyag. Itt az újrahasznosításon van a hangsúly, tehát emiatt ez teljes mértékben környezetbarát. Kerítések esetében választhatunk letisztult famintás és 3D famintás változat közül. Ezeket lehet hézaggal telepíteni, hogyha szeretnénk, hogy átlátható legyen a kerítésünk, de lehet teljesen zártat is, lehet vízszintesen, lehet függőlegesen, bárhogy. Csak a fantáziánk szabhat árt a kivitelezésnek. A VPC időtálló, elegáns, karbantartásmentes és hosszú élettartamú megoldás lehet akár kültéri, akár beltéri felhasználáshoz. A legújabb innováció a VPC beltéri falburkolatként történő felhasználása. Mi lehet ennek az oka, Zsolt? Az esztétikusság nagyon jól néz ki. Nappalitban tévéfalakat csinálnak belőle, térelválasztóként is tudnak funkcionálni a falburkolatok beltérben, és hő- és hangszigetelő hatása is van.